Szakmai konferenciával kezdődött a távhőszolgáltatás napja Győrben. Az eseményt Radnóti Ákos nyitotta meg. Az alpolgármester kiemelt fontosságúnak tartja, hogy a távhőszolgáltatás hatékonyan működjön Győrben, ugyanis ez 24 ezer lakást érint. Azt gondolom, hogy ma a távhőszolgáltatás napjának a szakmai rendezvényét itt tudjuk Győrben megtartani, az is egyrészt elismerése annak, hogy a város cége, a Győrszól és a távhő részleg megfelelően működik és eredményesen, ez elismerés mindenképpen. Másrészt ugye nagyon fontos az, hogy itt a konferencián is újabb ismeretek elhangoznak, illetve leszámoljunk azokkal a sztereotípiákról, hogy a távhő gazdaságtalan, környezetszennyező, ez egyáltalán nem így van, de nagyon sokszor ugye a lakosság körében ezért sok kísérő rendezvényt is szervezünk erre a napra. Az előadásokon az ágazat legfrissebb eredményeiről és céljairól kaptak tájékoztatást a szakemberek. A távhő olcsó, környezetbarát és kényelmes, ezért szükséges, hogy a meglévő hálózatokat fejleszik, vagy akár új rendszereket építsenek ki. Számos olyan jó adottságú település van, ahol vagy geotermikus energia, vagy a térségben biomassa fenntartható módon komolyabb mennyiségben felhasználható lenne, és ezeknél azért az új távhőrendszerek kiépítése az nem elképzelhetetlen, szerepel a távhőfejlesztési cselekvési terv célkitűzései között is. Természetesen, mivel ez rendkívül drága infrastruktúra, ez megfelelő beruházási forrásokat és támogatási forrásokat kell rendelni. A távfűtés előnye az is, hogy a rendszerhez csatlakoztatni lehet a zöld energiákat. Győrben a geotermikus kutakból származó termálvíz hasznosítása 2015-ben indult. Jelenleg a győri távhőszolgáltatásban már hasznosul a geotermikus hőenergia. E geotermikus hőenergiát bőnyi kutakban termelik ki. Ez körülbelül ugye 15-17 kilométerre van Győrtől, és a bőnyi hőközpontból ilyen hosszú vezetéken hozzák be a hőenergiát egészen a telephelyünkig, ahol szintén létesített a beruházó, aki egyébként az Arabona Geotermia Kft. Egy hőközpontot, és itt adja át a hőt a győri távhő részére. Az előadások után kihirdették a rajzverseny legjobbjait, három kategóriában kaptak értékes ajándékokat a díjazottak. Ezután a résztvevők buszra szálltak és Bőnyben nézték meg, hogyan termelik ki, és milyen technológiával kezelik a 103 fokos vizet. Oké. Ez pedig már a Barátság Sportpark, ahol maratoni futóversenyt rendeztek. A szakmai programok mellett ugyanis családi rendezvények is várták az érdeklődőket a távhő napon. A 42 kilométeres távot váltásban ismert emberek is teljesítették. Egész télen itt futok egyébként a Barátságparkba, amíg ugye havas, saras idő van, amúgy pedig a Püspökerdőbe futok rengeteget, illetve most, hogy Abdára költöztünk, ott a töltéseket tesztelgetem, úgyhogy hogy jött ez a lehetőség, természetes volt, hogy megbeszéltük a színházba, hogy azokkal a srácokkal, akikkel amúgy is futni szoktunk, jövünk és itt vagyunk, mutatjuk magunkat. Kicsi korom óta sportolok, aki régóta ismer, az inkább a sportból ismer engem, mint a főzésből. Én nagyon örülök a felkérésnek, hiszen hát heti szinten 3-4-szer azért szoktam futni, vagy bármi más sportolni. Szoktam ilyen extrém futóversenyekre is járni. Várom a kihívást, reméljük, hogy bírni fogom. Nagyon ügyesek vagytok. A kicsik kedvence Kuka Berci színre lépett, a gyerekek akadályversenyen vehettek részt. Meglepő módon már a kezdési időpontunkban rengetegen jelentek meg itt a helyszínen, nem is gondoltuk egyébként, hogy ennyien jelentkezni fognak, főleg, hogy a város több részén is különböző programokkal találkozhatunk, úgyhogy ez nagyon-nagyon pozitívan vettük ezt a dolgot, örülünk neki, hogy mindenki érdeklődik. Valaki nagyon-nagyon jártas ezekben a dolgokban, valaki pedig ugye rácsodálkozik a fejlett technológiákra. A belvárosban a Széchenyi téren flashmobbal hívták fel a járókelők figyelmét a zöld energiákra, délután pedig nyílt napot tartottak a Rozgonyi utcai központban, ahol kicsik és nagyok, fiatalok és idősek nézhették meg, hogyan működik a győri távhőszolgáltatás, amelyről hétfői híradónkban láthatnak bővebb beszámolót.